Sziasztok, én Gabi vagyok, és ez egy Clash Royale videó, és ez az én kis csapatom. Nyitunk ki chestet, először egy silver chestet. Kinyitunk egy ilyen sima chestet. Jó, akkor nézzük. Nem tudom, hogy mit. Ezt upgrade-elem, mert ez jó védő lesz, és ez jó. Ezt védelem. Gyorsan szírom, hogy legyen pénz. Igen, ebben a plánban vagyok. És mondjuk valaki fel, ezt nem kell szívem fejlesztem, a 6-os szintű. Elkezdjük a játékot. Mondom, mert kicsit erős. Oda, és a Giant-et. Jaj, no! Kicsit erős. She's something mystical, they color lights, I say. So far from typical, but take my advice. Before you play with fire, do think twice. And if you get burned, well baby, don't you be surprised. Lifted, drifting higher in the sea. Hát, szerintem ki fogjuk kapni. Jaj, ne! Azt hittem, hogy nem látja a repülőket. Fú, erős, erős. Minipekkel oda. Hát, kikapunk, igen. Ki fogunk kapni. But you won't get me tonight. Ó, ne! Oda egy ilyen minipekka oda. Ó, ne! Jaj, most nagyon sietnünk kell, mert hát igen, ki fogok kapni, ez már tuti biztos. Nem baj azért. Ó. Nem baj azért, hogy veszítettünk. Kinyitunk egy chestet, majd ki fogom tudni nyitni. Nézzük ezt. Ezt én fejleszteni akarom, úgyhogy így. És upgrade-olom. Ez nagyon jó, csak
nem akarom berakni, mert na, értitek? Remélem. Megnézzük, jó, csak egy jelentünk fent a klánomból, és vegyek még egyet. El is kezdődött. Ezt szoktam nagy részt használni, ezt a kettőt, ja meg még ezt a robotot. Kell. Nagyon fel van fejlesztve, úgy látom. Vagy nem. Nem tudom. Ezeket intézi. Na. Ez a robot egyébként nagyon jó, mert 400-as sebez. Ez nem fog beérni. Igen. Jól gondoltam. De egyébként hamar meghal, úgy látjátok. Majdnem, már sikerült. Na, megynek a minyonok, de nem, még így sem. Sikerült azt, amit akartam. Egyébként ez nem tűnik veszélyesnek, mert hát látjátok. Ezt innen. Jaj, elfelejtettem hozni olyan izét. Igen, de nem baj, mert meg fognak. Úgy. Oda. Jó, most gyorsnak kell lennünk. Nagyon. Ne. Még egyet rakok. Na, csak támadnunk kell, mert nem fognak tovább jutni. Reméljük. Elég hangos a játék. Csak nem most. Meghaltunk. Igen. Hát, majdnem sikerült azért. Hát, szerintem ennyi lett volna ez a videó. Úgyhogy sziasztok!